Luca! Pápá! Szia, Mia! Pápá! Elmész motorral? Valahova? Igen? Indulsz? Lucám! Áó, oroszlán! Pápá, szia anya, elmegyek. Szia anya, elmegyek. Gyere! Gyere anyához! Gyere! Gyere, Luca, gyere! Gyere ide! Luca! Hoppá! Luca? Hello? Hello? Tévézel? Tévézel? Nézd csak! Luca? Tévézünk. Luca! Lucácska! Szia, anya! Ne zavarjál már! Ne zavarjál már, amikor én így dolgozom! Hát csináljunk már valamit! Huncut, Manó! Huncut! Ki anya huncut cicája? Ha? Szia! Gyere! Gyere, birkózzál le! Még mindig a tévét nézzük. Még mindig. Hello! Jövök. Jövök. Há, mindjárt megvan a kamera. Mindjárt megvan. Mindjárt. Mindjárt. Azaz. Gyere, még egy kicsit nyújtózkodjál. Ho-ho! Luca! Pápá! Pápá, szia! Csics! Luca! Hagyd az oroszlán! Tánci, tánci! Tánci, tánci! Szeretjük az oroszlánt, ugye? Higgyen!